pattanj ki, szem! Nem hiszem el! No! Sziasztok! Újfent köszöntelek titeket itt a csatornámon. A mai nap a Madison című horrorjátékot fogjuk folytatni. Ha nem láttátok volna az előző részeket, akkor légy szíves, nézzétek meg azért, hogy tudjátok, hogy miről maradtatok le, hol járok jelenleg, és hogy hogyan fogok innen kijutni, esetlegesen ha valaha is kijutok, de nem is szeretném tovább húzni a szót, vágjuk bele a játékba. Szóval akkor hol jártunk? Igen, a piros ajtónál jártunk, illetve nem piros ajtó, hanem valamilyen ajtó, ami vezet minket valahova. Aztán, hogy hova, azt még nem tudom. She's playing with my mind. There is no escape. Valamit hallunk. Madison Hill. Na. Na, akkor 4 embert tölt meg, hetet tervezett. Menjünk akkor az első emeletre, én azt mondom. Nagyon jól kezdődik. Milyen helyen vagyunk már megint? The first victim, az édesapja volt az első áldozat. És annyira szétmarcangolta az arcát, hogy fel nem ismerhető volt drága édesapja. Hát, igen, kattos egy család lehetett, az biztos. Na. 75. Akkor valami... Mi volt az apjának a neve? Azt mondja, hogy 75 éves volt az apja, akkor az gyors matek, ez nem jó. Itt mi van? The first victim was her own 75-year-old father. Madison mutilated his body in such a way that his face was unrecognizable. His body was found in pieces. Jó, akkor ő neki Robertnek kellett lennie. Ez nem jó. Szóval akkor kezdjük el a játékot, gyerekek. Én amondó vagyok, most kezdjük el a játékot. Na, igen, ezt hallom. Akkor az a 75, ez nem jó, mert ez 72 év. Ez sem jó, mert ez 57 év. Ez egy nő volt. Helen McKenzie, Buried at Sea, ez se jó. Ez sem jó, mert ez is csak 55 év. És itt nincs évszám. Oké, akkor az utolsó. Ez 35, az 65, meg 19, az 75, 84, ez már túlmentünk. Ez sem jó. Akkor kizárásos alapon gondolom... Ez mi? Gyerekek, miért nem szóltak, hogy itt van valami? 1, 2, nem, 1, 4, 3, 2. Na, mi lesz akkor, hogyha lefotózzuk ezt? Jó. Valami van. Ez elfordult, ez a szar. Az első victim. Jaj! 4 szám van, tehát 4 áldozat. Értelemszerűen. Akkor drága édesapa volt az első, 75 éves korában hunyt el tragikus körülmények között. Akkor mehetünk vissza a liftbe, nem? Oké, ragd már a képet, légy szíves. Mehetünk a második emeletre akkor. Maradjál már csendbe. Oké, valaki elég sok. A második az édesanyja volt 71 éves korában, és miért nincs fény? Itt hogy találjam meg? Az nem hiszem el, te. Gyere vissza, gyere vissza, gyere vissza, utálom az ilyet.
Ez... Itt nincs évszám. 1902-től 37, ez csak 35 év, ez nem jó. Itt nincs évszám. Ne, na, gyere már vissza. Ez mi a tökön volt? Jó, csak a fény. Linda Cart. Ez mi? Mi ez a... Ja, gyerekek, itt nagyon meg fog ijedni, no. Jó. Fasza. Akkor ezt nem láthatjuk. Spencer. És az utolsó oldal. Itt sincs semmi. Ez pedig nem jó, mert ez meg 79. Judith Hale talán? Hát Hale-nek kell lennie, mert más nem volt. Itt meg nincs semmi. Úgyhogy ennek kéne a másodiknak lennie. Jó. Amúgy, ha ezeket megrázom, akkor... Na, tudjuk, hogy az anyja Judith volt. Madison anyja Judith. Menjünk gyorsan. Hol van a 3-as? Gyorsan. Az, hogy most már félek, mert Tibi már régóta nem jelent meg. A Tibi jó, a Tibi finom, a Tibi tökéletes. Youngman, nem hallottam az elejét sajnos. 27 éves, jó. Ne gyere elő, Tibi, ne gyere elő. Lara? Nem hiszem el! És nem mondd azt, hogy nem lesz nálam semmi, amivel szét tudom törni, mert kiraktam a rohadt széfbe. Hát próbáljuk meg talán. Ezzel is amúgy be kéne tudjuk törni normálisan. És ezzel is. De persze nem tudjuk egyikkel se. Adam Rose. Ez sem jó. Ez mennyit élt, Alfred? 89 év, Jézusom. Thomas. Nem jó. Ide miért nem lehet benézni? Wendy. És nyilván, hogy pont az fog kelleni, amit ki kell ütni. Nagyszerű. Szuper. Akkor most menjünk vissza a Grand Floor-ra. Nem akarom elinni ezt. Menjél tovább, légy szíves. Menjél tovább. Miért álltunk itt meg? Édes drága Istenem. Emlékeztessetek, hogy a harmadik emeletre kell visszamenjek, mielőtt elfelejtem. Köszönöm. Akkor most mehetünk vissza a rohadt széfhez, igaz? Várjál. És csak kérdezem, de... Ezek a napi, ez mindig felfele át, vagy csak... Ó, nem... Ezt csukjuk vissza, OCD. Most megint... Kétszer nem dőlök be. Jó. Kétszer nem dőlök be. Kétszer... Ott áll! Nem, az az ablak. Lassan. Még egyet lőjünk el. Szépen. Valamit hallottam. Baszom. Inkább maradj a sötétbe. Megvolt. És most, őszintén, meg kéne találjam a széfet. Hol is volt a széf?
Aha, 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 aha. Megvan. Valaki még mindig veri azt az átkozott kis ajtót. Ték. Jézusom. És most mit vegyek ki? Mit vegyek most ki? Hát normálisan csak nem crowbarral töljük be, hanem kalapáccsal, úgyhogy... Próba szerencse. Be tudok valamit rakni? Hát ezt be tudom rakni. Bolt cutter fog kelleni? Nem tudom. És ezt nem is én csuktam be, vagy igen? Menjünk csak vissza. Jaj, megijedtem az árnyékomtól. Nem érdekel, hogy az a kihúzta el a széket. Ez is miért van nyitva? Na, ne haragudjatok gyerekek. Ilyenkor nem szeretem, amikor nyitva vannak az ajtók. Aha. Fizetnél sem mennék most fel a padlásra. Mivel fogadunk, hogy megint itt lesz? Ez a... Köcsög! Timike. De miért itt áll telibe az ajtó előtt? Megint. És oké, felkészültem. Ott fog állni előttem. Nem. Most felkészültem. Biztosan itt fog állni előttem. Nem. Jó. Menjünk. Menjünk. Harmadik emelet. Let's go. Tibi! Merre van? Ne állj meg, csak menj. Ne állj meg. Úgy. Harmadik emelet. Most már megállhatsz, csak ne legyen ott. Oké, az egyértelmű ennek kell lennie. Kalapács. Jó, a kalapács működött. Jó, oké. Szuper. Lássuk. Drake a Fletcher volt, aki 60-ban született, 87-ben halt meg. Quick Metz az 27 év. Mehet a picture. Gyorsan be a liftbe, mert úgy érzem, hogy ez a köcsög mindjárt utánunk jön. Ragd már el a képet! Édes Istenem. De miért van... ott volt egy piros kép. Még addig nem megyek ki, még nem tudok többet. Oké. Hány éves volt? 35 éves. Jó. Ez 72. George Brown, ez egy nőnek kell lennie amúgy is. Miért van 2? Amúgy ez egy ilyen... kripta? Vagy ez mi lenne pontosan? Christian Smith, talássuk. Forduljon kell, még csináljam. Lynn James, Rip My Love. Ott van 1959 tán. Fogalmam sincs. Ez sem ért sok keveset. Na, Tetris. Nem merek most hátra nézni, mert itt fog állni ez a Ashley Smith. De itt csak 2001 van. Most akkor melyik az?
talán ez. Jó. Nem te. Nem te. Nem én, hanem te, és rakd el a kurva képet gyorsan. Te. Nem én. Hagyjál. Nem. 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 Itt mit kéne lássak? Ja, inkább menjek innen. Itt az... Aha. Fasza. Azt nem tudom, hogy mennyire szeretném lefotózni. Itt mi van? Jó, semmi. Akkor telibe szerintem most a tükröt kéne lefotózni. És... Aha. Ott leszek felakasztva? Itt a következő szám 6-os. Ne! Menj! Menj, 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 menj! Na figyeljünk, mert itt lesz a falon. Most. Ah! Megint elhoztam! Én már, hogy ide nem jövök vissza, és miért ment el az áram? EON-nál a számla nem lett befizetve. De miért itt állok meg? És hagyjál meg! Na nézd meg, jó. Jó. Még lesz egy fergeteges utam vissza. Miért nem szűnik meg? Ah, már megint itt lesz, tudom, itt fog állni ez a... Na, felkészülni, 3, 2, cheese! Na most fogok beparázni, szépen lassan a fal mentén, és cheese! De úgy is, hogy tudom, úgy is megijedek! Jó, itt már nem kell. És végre be tudunk menni. A tökömet nem, mert az áramot vissza akarom kapcsolni. Elég volt most egy kicsit. Halleluja! Így is úgy is ki kell kapcsoljam, mert a piros égőt azt csak úgy tudom megtalálni végül is, hogyha... Na, az lesz még jó kérdés, hogy az hol a... God. My body. My hands. This is what the priest was talking Hát about. az én fejem megy már That szétett thing a is... sípolástól. thing is feeding off of me. What the fuck does this even mean? TikTok. The house is full of clocks. Ez... most nem tudom, hogy most az a... Ha az a kismutató, akkor az 12 órát mutat. Ráadásul 12 óra... 25 talán. Igen, 25-nek kéne lennie. És meg kéne találjam azt, ami 12-25-öt mutat? Még jó, hogy nálam volt a bolt cutter. Azt a mindenit.
Nem hiszem el. Itt van a másik része a kombini. Na. Ezért nem találtam. Nézzük meg, hogyha... Aha, lószal nem látszik. 9 left. 9 left. Jó. Grandpa used to work in here. 9 left. De ez minek a kombinációja? Nine. Aha. 9 left, right. Nem. 9 left, 11 right, 8 left. 9 left, 11 right, 8 left. 9 left. Apa! Szabad! Baszd meg! Elfejtettem a kódot. 9 le... Mi volt? És hol van egyáltalán a... 9 left, 11 right, 8 left. Hol is volt a kombináció, te? Jézusom! Úgy megijedtem, hogy még azt is elfelejtettem, hova kell menjek. Azt a mindenit. De most tényleg hol van ez a két széf? Gondolkozz. Erre lesz valahol. Aha, jó. Nem fog megjelenni, mert égve van a lámpa. Nem jelenünk meg. Jó. Oké. Világ jó, nyilván a NAN még mindig ott van, csak ne jelenj meg. Ne jelenj meg. Jó! Ez mi ez a hang? Szóval mi volt a kód? 9 left. 11 right, 8 left. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nem nyílt ki? Nézd meg! Ja, lehet, hogy rosszul csináltam. Az lesz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Na, fordítva csináltam, elnézést. Ez mi? John, my son, old man, already life has passed to all of us. So proud to see the man you become. So happy to have deeply enjoyed the 2 grandchildren that you gave me, Luca and Channel. Aha, Channel, bocsánat, nem Channel. As far-fetched as it sounds, Blue needs is real. Szóval Tibi. Aha, hát a megszállottságot azt nem is nagyon lehet orvosilag kezelni. Jó, akkor ezt is ki tudom nyitni ugyanazzal a technikával? Oké, kezdjük akkor. 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lófasz.
If you need the combination... Aha! Szóval... Aha, akkor jól gondoltam. Az első szép megvan. És ezeket be tudom rakni amúgy. Na várj egy pillanatot. Mert nekem 12-25 kell. A kicsi volt a... Aha. Az előbb ott jöttünk ki telibe. Akkor ez tényleg mindig ott volt. Hagyjál Blue Nils, Tibi! Tibi! Itt mi volt? Ez mindig is záró volt? Hol voltak még ilyen köcsög órák? Itt ebbe a szobában volt óra? Nem. Mi a... Azt hittem egy luk van a padlón. Nem, azt tudom, hogy itt volt egy óra. Most már cserélgessük. Hát ha. Itt volt egy óra, és még volt itt Grandpánál. Itt. Ez melyik? Amúgy ez sem jó, de... Várjál már, hogyha van a szájban. Hát azt hittem, hogy valami triggerer, de ott nem volt. Ami azt jelenti, hogy nagy valószínűséggel elnézést ezzel a kicsit körtúráért, de most megyünk vissza ebbe az órás szobába. Azt hittem, hogy... Menjünk. Mi is kell nekem? Ez sem jó. Hány hülye óra van itt? Ez sem jó. Ez sem jó. Vagy csak nem is arra kell törekedjek, hanem valamit ki kéne tudjak venni. Ez mi volt? Tán kinyílt valami. Miért állt át mindegyik óra? Itt cserélgetni, babrálni kéne az órákat. Most lesz 12 óra 5 perc múlva. Várjál, azon nem jó az idő. Aj, édes Istenem! Most melyik óra szerint kell menni? Itt 9:30 van. Aha, várjunk, bocsánat. Úgy gondoltam, lefotózom. Számít az, hogyha lefotózom az órát esetleg? Várjál. Várjál, azt mondja, hogy... Várjál egy pillanatot. Ezen az órán mindegyik falon 9:30-at kéne mutatnia.
Aha! Szóval ezen a falon 9:30. Ezen a falon mindegyik óra az 5 óra 10 perc. 5 óra 10 perc. És ezen a falon pedig mindegyik óra... Jó, oké. Akkor ez itt mi a petem? Szóval ezen kéne mutatnia 5 óra 10 percet, ami telibe nem jó. Jó, oké, akkor kezdjük. Mik vannak, amiket ki lehet venni jelenleg? Ezen van egy olyan, ami... Jó. Akkor kell egy olyan, ami 9:30, 5 óra 10 perc, és 12 vagy 11:55. 11:55, 5 óra 10 perc, és 9:30. Jó. Meg lesz. Megvan az 5 óra 10 perces. Jó. Azt most egyesével kell mennünk, gyerekek. Nem tudok egyszerűen mit csinálni. Csak ne jelenjen meg Tibi. Azt mondja, hogy az 5 óra 10 perces jön elsőnek ide. Jó, oké. Azután mi van nálam? Ide kell egy... ...5 óra 10 perces pipa. Kéne egy 9 óra 30-as. Ami... Itt van, csak mielőtt elmegyek itt kóborálni. Nem? Nem. Jó, akkor menjünk vissza. Másik órához. Nagyon jó. Nagyon szuper. Nagyon örülök neki. De most már amúgy kicsit fel vagyok készülve, mindjárt előugrik itt. Biztos vagyok benne. Mindjárt, akármelyik pillanatban. Pont itt, ahol átmegyek, pont itt előttem fog előreugrani. Vagy itt. Vagy pont itt. Vagy itt. Ez mennyit mutat? Megvan a 9. Megvan a 9 óra, a 30 perces óra. Szuper. De hogy a harmadik óra hol van? Menjél már. Nem Nem. Ilyeneket nem játszunk. Csak engedj le szépen, és hagyjál békén. Ide rakjuk a 9 óra 30 perceset. Jó. Akkor itt ki van egy cserélve. Itt is ki van cserélve. Ami azt jelenti, hogy már csak ide kell az utolsó... mi? Ez most 3 különböző lesz vajon? Abba biztos vagyok, hogy ez az oldal és az az oldal az hibátlan. Abba nem tudok belekötni sehogy se. Most a nagy kérdés... Az, hogy ide mi a... Aha. Jaj, várjál. Ide megy az 1:30.
1.30, 1.30, 1.30. Persze, hogy nincsen, hogy 1.30. 1.30, 1.30. 1.30. Ide megy az 1.30, az biztos. És akkor voltak még órák valahol? Mert azt nagyon szeretném tudni, hogy hol voltak még órák. Hol voltak még órák? Padláson? A padláson is van! Biztos, itt kell. Megvan a ide. Jó, és még kéne valahol lennie. Hol van az utolsó? Megvan a 11 óra 55 perces. Nélkületek ez nem sikerült volna, azért ezt elmondom. Köszönöm. Ide jön a 11 óra 55 perces. Jó. És tudom, hogy hol van az utolsó. Nagy örömömre. Na. Jó. Egyőre tiszta a tere. Az utolsó, emlékeztek, a Nannál van, amit már néztünk. Csak akkor még nem tudtuk, hogy mi a fészkes francot kell csinálni. És itt van! Ez az lenne. Várja, ez nem teljesen stimmel nekem. Ez nem teljesen van rendben. Ez az óra. Nem. WC-be sincs. Jó. Alakulunk. Hol lesz az utolsó óra? Itt már csak nem jön elő, na most már ne. Pofátlankodjunk. Várj el. Nem ez a villanykörte majd, ami kell nekünk? A tévét azért most kéne egy kis háttérzaj. El tudjak aludni. Ez vajon? Vagy mondd, hogy nem 1.30-at mutat ez a hülye óra. De 1.30 telibe. Nem hiszem el! Hol van az az óra, ami nekem kell? Ó, édesem. Jó, akkor nézzük meg még egyszer. Ez az óra 12, vagyis 11.55-öt mutat, az stimmel. Mindegyik órán 11.55 van. Ez az óra 5 óra 10 percet mutat. Az is stimmel, mert mindegyik órán 5 óra 10 perc van. És ez az óra mutat 9 óra 30 percet.
ami ugyanúgy stimmel. Szóval ez azt jelenti, hogy már csak 1 órának kéne stimmelnie, csak nem tudom... Van valami? Jó, hogy észrevettem a fiókot. Mi az utolsó, és hol van az utolsó óra? Ez mi volt? Amúgy itt volt ez az óra, de ezt az órát meg nem használtam, vagy igen? Amúgy nagyon őszintén kérdezem, de... Itt volt-e még óra? Most már kicsit megszoktam, ez most nem jött. Ez most így nem sikerült, barátom. Erre most nagyon is számítottam. Csak én meg akarom nézni Nannál, hogy ezen mi is volt. Azt mondja, hogy ezen volt 5 óra 40 perc. Az egy elég. If you need a combination, you know where to find it. Hát gondolom az még mindig a... Na oké, szóval ott a Nannál megnéztük az órát. Most nem ijedtem meg, mert már kezdek ideges lenni, Tibi. Nem találom a vacak számot. És nem lefotózni akartam, na. Jó, oké. Szóval ott a padláson volt 1, azt tudom. Itt vannak az órások. WC-be volt amúgy? Óra vagy akármi. Azért biztos megnézem, hát ha. De nem úgy tűnik, hogy itt lett volna. És itt csak az 1 volt itt ebbe a térbe? Hülye fejem te. Itt van. Itt az 1.30. Elnézéseteket kérem. Ez egy apró figyelmetlenség volt a részemről. Nem fordul elő. Igazság pillanata! Aha. Mi történik? Az összes óra. Ereg az idő. Jó, oké. Köszönöm, legalább tudom, hogy jól csináltam meg. Aha. Állj le. Ne gyere ide. Jó, nem volt itt senki. Jaj, te ez a kombináció lesz. Tíz. 11. Hú, basszus. Na lássuk. Jézusom, ebből kéne kitaláljam, mi a kombináció?
A rohadt piros izéhe. Á, ezt nem hiszem. Már a szemem is káprázott tőle. Azt mondja, hogy figyeljünk nagyon akkor. Azt mondja, hogy elejétől mikor kezdi. Lássuk. Egy, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, de mi a... Na várjál. Ezt nem hiszem el. Össze-vissza. Tudom, hogy 3 mutató van és valószínűleg 3 irány. Gyerekek, na mi lehet az? Azt mondja, hogy... Kezdjük a legnagyobb mutatóval, hátha. Legnagyobb mutató. Legnagyobb mutató. 4. 2. 4, 2, 4. Nem. Biztos, hogy nem a legnagyobb kell. Aha, várjatok. A WC van, most meg kéne nézzem. Lesz kize. Ne, és nem tudom. A WC-ben lefotóztam. Amit egyáltalán nem tudok megnézni. Valamit nem csinálok meg. És megint azt mondtam nektek az előbb, hogy nem fog hibázni. Mit felejtettem el? Lefotózni ezt a... Nem hiszem el. Nem hiszem el. It seems like you never finished this one. Aha, és most kell ide a súly. Aha. Oké. Jó. Kinyit az ajtó. Oké. Már megint a szédülés. I can't take this anymore. I just can't. My whole body is going numb. Why is this happening to me? Azért, mert a démon, Tibike elkezdett zabálni téged. This must be a combination or something. Aha, a piros szépnek a kombinációja. Jó, ezzel most elindulunk. Mert hol is van a szép. Ja. Blue man is behind, Tibike. Meg fog jelenni, de most már úgy nagyjából hozzá vagyok szokva. Őszintén.
Szerintem jól leszünk, kibírjuk, átvészeljük, megoldjuk. Azt hittem már, hogy úgy kell kitaláljam, hogy mi a kombináció, mert azt hittem, megmondtam volna, hogy köszönöm szépen, nincs tovább. Nincs tovább. Nem fogom kijátszani. Na. Hol van a notebook? És most bentről kifele talán? Azért 4. 1, 2, 3, 4. Balra 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jobbra 7. Balra 4, jobbra 7, és aztán 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Balra 4, jobbra 7, balra 11. Egy, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. Akkor 11. Akkor 11 merre? Balra. Csak számolja meg még egyszer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Annyinak kell lennie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. Jó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. Hagyd már abba ennyi fejtörést okozni. Most melyiket kéne akkor? Egy, 2, 3, 4. Az utolsók is számítanak vajon? Azokat is hozzá kell adni? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. És 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Csak most mi a sorrend? Belülről indulok kifele? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Jó. Akkor próbáljuk meg ellentétesen, hátha. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11. Jó, akkor 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 1, 2, 3, 4. Itt valami nem stimmel, mert teljesen jól kéne csináljam. Ez a piros széfhez a kombináció. Azt nem tudom, adjak hozzájuk egyet? Akkor már... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5. Na végre! Igen, hozzá kellett adni egyet. Johnny. Na, szuper, szenzációs, varázslatos. Egy kulcsért ennyit killódni, te. És ez a Johnny-nak a... Melyik ajtót nyitja? Remélem, hogy ezt.
Jó. Nagyszerű. Csukjuk be, inkább. Nem hiányzik nekem. This used to be Dad's. In order to save the bird, the rabbit jumped into What the air. happened in here? A nyúl a levegőbe ugrott, leaving all her friends behind. Hátrahagyta a barátait. The snake below the rat remained. A kígyó a patkány alatt megmaradt. While the shark in the depths. This plan designed. While the shark in the depths. Szóval a cápák a mélyben. Bird, rabbit, snake, rat, shark. Édes drága Szűz Máriám. Most ezt így kitalálni? Oké, gondolkozzunk akkor. In order to save the bird, the rabbit jumped into the air, leaving all her friends behind. The snake below the rat remains. Szóval a cápa van legalul, aztán a kígyó patkány. Cápa van legalul. Ó, Istenem! Hol van a cápa? Jó. Cápa van legalul. Az biztos. Úgy. Aztán... Cápa. A kígyó a patkány alatt van. A kígyó a patkány alatt. Ami azt jelenti... Jó, és még kéne egynek lennie? Egy ilyen tömnek? És ez hol van az utolsó tömb akkor? Tényleg kéne még egy tömnek lennie? In order to save the bird, the rabbit jumped into the air, leaving all her friends behind. Igen. The snake below the rat. Hát de akkor jól van, nem? Na, nem tudtam, hogy az órát is használni kell. Jó, alakulunk. So this is the book that everyone was talking about? Interact. Nem! Biztos, hogy én itt most... Én nem tudom minden elolvasni. Itt kell elolvasni a könyvet. A long time there was a creature whose name was unknown. Szóval Tibi. Igen.
mindig is egyedül élt, és often seen on its own, és mindig egyedül látták. Egy fagyasztó este úgy érezte, hogy that it fell into a 2 days slumber, 2 napos alvás kapta el. Aha, szóval, hogy miután a 3. napon felébredt, akkor egy ilyen feketés komoly betegség kapta el, ami miatt eltűntek a szemei. Elkezdte keresni a szemeit. És biztosan tudta, hogy gurulnak. Hogy annyit mászkált a térdein, hogy már fájtak és megütötte, és már kékek lettek, lilák, minden. Az nagyon jó. Aha, hogy a mai napig még mindig a szemeit keresi. Ó, Istenem. If you cannot escape. Oh. Szóval mindig fel kell kapcsolni a lámpát. He is afraid of the light. Use something bright for protection. Én mikor kerültem át egy játszószobába? The room has changed. Most nekem meg kéne keressem a szemeit? I know this is impossible, but I think Dad wrote this. Hú. Végigrázott a hideg. Szobor visszakerült a helyére. Padlás felcsúszott. The house feels like a maze. I'm sure this is what Grandma was referring to in her diary. Hú. Azt a mindenit. Ezt meg kéne hallgassam. Oké, halljuk. Ez nagyon-nagyon-nagyon hátborzongató. Hé! Ott a szem! Tovább kell hallgassam. Még nem tudom kivenni. Vagy... Ez mi ez a... Ott a szem! What the? Nem hiszem el! Elkapott! Elkapott! A frász jött rám! Jé! Vagy ez így volt betervezve, hogy el kellett kapnia? Most nem tudom. Igen? Nem? Megszereztem a szemét, nem? Hát nincs itt. Úgyhogy valószínű, hogy igen.
Vagy minden egyes alkalommal, hogy elkap... Na várjál. Én most melyik szobában voltam itt? Miért nem tudom a Isten verte szemet kivenni? Mind a kettőt meg kell csináljam. Jó, ott van a másik. Jó, megpróbáljuk azt. I don't want to sleep alone. Looney is always turning the lights off. Köszi, most légy szíves, ne. Jó. Csak állj le, nem akarom hallani. Csak pattanjon ki a szem és kész. Is this a human eye? De most megvan, és megint itt lesz. De ott meg nem! Hol van? Push. Hagyjál! Hol vagy? Hol az ajtó? Hol az ajtó? Ah! Jó! Jó! Azt a... Jaj, vannak ilyen kamu szemek! Nem mindegyik fogja az igazi szemet mutatni. Ez is kamu szem. De most már jöhetsz! Mert tudom, hogy védekezzek ellened. Tibi. Blue Knees told me Mommy's eyes. He will eat Mommy's eyes. Jó. Oké. Okay. Ha? Ez mi? Most meg kéne találjam. Ez mi a terembuláját. Remélem itt van a következő. Gyerünk, szem, Luxor. Miért nem akar kipattani belőle semmilyen szem? Jó, nem jó. És már megint mindjárt jön. Honnan fog jönni már megint? Honnan? Istenem. Honnan? Hol fog állni? Itt. Jézusom. Aha, ez így.
Gyerünk, pattanj ki, szem! Akkor! Nem hiszem el! No! Nem hiszem el! De akkor ott a második szem, igaz? Remélem. Várjál, ott meg... Jó, oda kell gyorsan visszamenjek. Csak az hol a... Hol volt az a szem? Nem. Innen jöttem vissza. Hát ez sem az. Itt volt az egyik szem. Itt körbementem. Ami azt jelenti. Itt van a szoba. Ha vannak nócok, az azt jelenti, hogy I have a new friend, his name is Blue Knees. Ez zárva. Mi a tököm? Hogy fordult át? Lassan megtanuljak. Na, gyerünk! Felké... Jó! Jó! Megvan a második szem. Itt lesz mindjárt. Mindjárt itt lesz. De hol? Itt már fegyverrel kell menjek, gyerekek. Fegyver. Fegyver. Nem fogja engedni, hogy bedobjam, mi befogadunk. Gyorsan. So Grandma wasn't sick at all. This thing is what really killed her. Ez így van. Miért van ilyen sötét? Miért? Mindig olyan, mint hogyha valami kötél lógna felettem. És ráz a hideg is. Fasza, kurva jó. Meg fogok ijedni, mint a szar. Nincs itt senki. Gyerünk. Senki. Erre számítottam. Vagyis nem. Vagyis számítottam rá, de mégsem. Szóval ez ilyen... Becsukódott az ajtó. Akkor most nekem hova az Istenbe kell most menjek? Nem hiszem el, no. Az mire fogadunk, hogy a Granny volt? Szépen. Szépen. Zárva. Jó?
Ennek miért van ugyanolyan hangja? Mint amikor ott voltunk a rendőrségi lezárt helyszínen. Aha, szuper. Szuper. Nem baj, legalább nem kell foglalkozzak, hogy az ajtók nem csukódnak be. Köszönöm szépen. Most hova? Lekapcsolódik ott a villanyak. Aha. Gyerekek, van egy érzésem, hogy hova megyünk. Mivel fogadunk, hogy most megyünk. Aha. Igen. Telibe a székhez megyünk. A szék. Minden onnan indult. Az egész szobát körbejártam, mindent is megnéztem, azért, hogy ne kelljen együtt kínódjunk, és elég bőven én ezt teszem értetek, és magamért is. És közben rájöttem, hogy valószínűleg itt vannak a számok elrejtve, szóval egy 7-es képek között, egy 7-es volt. Aztán volt egy 7-es, 6-os, 7-6, 7-6, 7-6-8, 7-6-8, 7-6-8, aztán utolsó szám, 7-6-8, 2. Szóval akkor próbáljuk meg végre pontot tenni ennek a végére. 7, 6, 8, és 2. Nem hiszem el, végre! Annyi idő után! Ne, hagyd abba, Luca! Ha én most azt kinyitom, akkor ott most megint mi lesz? Na lássuk, amire vártunk idáig. Mi van a kis ajtó mögött? Doppergést kérek. Lássuk. Ez, hogy mekkora csalódás. Várjál, ez a hamu. A rituálé utolsó része, a hamu. Elizabeth Maxwell, itt van. Az anyád. Luca itt már nagyon az utolsókat rúgja. Már megint ez a hülye sípolás. Dead's head. The hanged son. Aha. Nem, én nem. Én remélem, hogy nem felkötni akarja magát. Telibe. Ha a kamerát kell odarakni, és figyelj, nézzétek meg fogják örökíteni, hogy felkötjük magunkat. De mi is miért egyezünk bele ennyire könnyen? Persze a szék is bemozog, a szobrok is néztek minket. Nem hiszem el. Nem hiszem el. Selfie. Cheese! Jó, Luca. Mehetünk, gyerekek.
Trófeát kapunk ezért. Jézusom. Ez nekem egyszerűen egy kicsit sok. Én ezt soknak találom nagyon. És kirúgja a széket, vagy kiviszi a húzat? Vagy... Gyerünk, tarts ki, Lucas, tarts ki. Már nincs sok. Az kijött be. Aha. Bejött pedig valaki. Aha. Na gyerekek, mi a tanulság? Őrült rokonokat el kell kerülni. Ijesztő házaktól távol kell maradni. És hogyha lóg egy kötél valahol, kifejezetten egy szék fölött. Cheese, mondjátok cheese, bocsánat. Nem csinál képet? Akkor arra ne álljatok fel, és ne akasszátok a kötelet a nyakatokba. Na most talán cheese... Hagyd meg! Persze, olyan erőteljes volt a fotó, hogy még minket is megrázott. Na. Szép. Goodbye, Lucas. Azt hiszem, hogy most már azért csak megerősíthetjük azt, hogy végül is meghalt. Elkötötte magát. Nem hiszem el! Na! Persze. Na. Gyerekek, ez azért nem lehet azt mondani, hogy ez nem volt jó. Én azért eléggé élveztem. Persze az elején sok volt a bénázás. Még most is volt, milyen elején? Egészen az elejétől a végéig. Na, ez most lényegtelen. A lényeg az, hogy egyébként tetszett így a játék. Nem volt hosszú, nem éreztem annyira bontatottnak. Kivéve amikor a saját hülyességem miatt csináltam magamnak extra rohadásokat. Na, hát... De megvan, befejeztük. Lucas életben van? Nincs életben? Fogalmam sincs. Lehet, hogy lesz egyszer part 2, második része a Madisonnak, nem tudom még egyelőre, de azért nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy velem voltatok ez alatt az idő alatt. Én nagyon élveztem, és hogyha esetlegesen van olyan játék, amit nagyon szívesen megnéznétek általam, akkor kérlek szépen ne habozzatok, írjátok le a kommentbe a videót, ha tetszett, kérlek lájkoljátok, a csatornára iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le ilyen tartalmakról, és akkor én köszönök el tőletek, sziasztok, szép napot, találkozunk nem sokára.